Volt egyszer egy öreg király, s annak 3 szép leánya. Szerette volna őket férjhez adni, ami nem is lett volna nehéz, mert 3 országa volt. Mind a 3 leányára jutott egy-egy ország. Hanem amiképpen nincs 3 egyforma alma, azonképpen a 3 ország sem volt egyforma. No, kedves leányaim, annak adom a legszebbik országomat, amelyik őtök engem a legjobban szeret. Felelj nekem, édes leányom, hogy szeretsz engem? Mint a galamba tiszta búzát. Hát te, édes lányom, hogy szeretsz engem? Én úgy, édesapám, mint forró nyárban a szellőt. Hát te legkisebb leányom, mondjad, hogy szeretsz engem? Úgy, édesapám, ahogy az emberek a sót. Mit beszélsz, te haszontalan lélek? Kitakarodj az udvaromból, de még az országomból is! Ne is lássalak, ha csak ennyire szeretsz! Hát, édesapám, az emberek nagyon szeretik a sót. Mit bánom én? Takarodj innen, ne is lássalak! Hosszú bujdoklás után a királykisasszony betévedt egy rengeteg erdőbe. Szállást vert egy odvasfában, és kijárt epret, málnát, szedret, mogyorót szedni. Így éldegélt egymagában. Egyszer, amikor már 1 esztendő is eltelt, arra betűdött a szomszéd királyfi. Megpillantotta a királykisasszonyt. De a királykisasszony is észrevette a királyfit, s úgy megijedt, hogy beszaladt a faodbába. Hé, ki van itt? Kiáltott a királyfi. De a királykisasszony meghúzódott az odúban, reszketett, mint a nyárfa levél. Meg sem mert szólalni. Hé, ki van itt? Embere vagy ördög? Ha ember, jöjjön ki, ha ördög, menjen a pokol fenekére. A királykisasszony most sem mert szólni. Hé, ki van itt? Szóljon, embere vagy ördög, mert mindjárt belövök. De erre már megijedt szörnyen a királykisasszony, és kibújt a faodvából. Rongyos volt, piszkos volt a ruhája, szégyelte magát erősen. De akármilyen rongyos volt, akármilyen piszkos volt a ruhája, szép volt, kellemetes volt az arca. A királyfi szép gyöngén megfogta, hazavezette a palotájába, és feleségül vette. Múlt az idő. A fiatal pár nagy békességben élt. Úgy szerették egymást, mint 2 galamb. Azt mondja egyszer a király. Én, amikor először megláttalak, nem is igen firtattam, hogy miért kergetett el az apád. Mondd meg nekem a tiszta valóságot. Lelkem, uram, én másként most sem mondhatom, mint ahogyan akkor mondtam. Azt kérdezte az édesapám, hogy szeretem őt. És én azt feleltem, hogy úgy, mint az emberek a sót. Na jól van. Majd csinálok én valamit, amitől visszafordul az apád szíve. Titokban meghívta az öreg királyt ebédre. Hordta az inasa finomabbnál finomabb ételeket, de hogy szavamat össze ne keverjem, a fiatal király megparancsolta a szakácsnak, hogy az öreg király ételébe ne tegyenek sót. A vén király csak megnyalintotta, bele sem harapott, olyan cudar, sótlan, ízetlen volt a sok drága falat. De ezt már nem állhatta szó nélkül. Hallod-e, öcsém, hát miféle szakácsod van neked, aki só nélkül süt-főz? Sóval süt-főz az máskor mindig felséges, bátyám uram. De én azt hallottam, hogy bátyám uram nem szereti a sót. Megparancsoltam hát, hogy a fejét vétetem, ha egy mákszem sót is tesz az ételbe.
Öcsém, azt ugyancsak rosszul tetted, mert én erősen szeretem a sót. Kitől hallottad, hogy nem szeretem? Én bizony a kegyelmed lányától, felséges bátyám uram. Abban a szempillantásban megnyílt az ajtó, és ott termett az öreg király legkisebbik leánya. Hely, Istenem, örült az öreg király! Még akkor megbánta volt szívéből, hogy elkergette a leányát, és azóta ország-világszerte kerestette mindenfelé. Bezzeg, hogy most a legkisebb leányának adta a legnagyobbik országát. A fiatal király mindjárt a kezére vette ezt az országot is. Máig is élnek, ha meg nem haltak.